Sziasztok gyerekek, én vagyok a Starface, és a mai napon az idei DJ-ekről beszélünk. Nos, nekem képzeljétek el gyerekek, a mai DJ-ekben nagyon nem tetszik. Most képzeljétek el, a régi DJ-eknél szólt rendesen jól a zene, nem ez az ilyen felbuzdított kacsatánc. Tehát most értek, amikor minden lófasz szól. Majd belinkelek 2 zenét, ide meg ide ebbe a sarokba. Nos. Például nektek, most nem tudom melyik őtöknek tetszik az, de nekem kurvára nem tetszik az, amikor egy diszkóba bemész, és akkor bemész az ajtón, és akkor úgy nézel köré, hogy ez a diszkófény vakít meg az, na, ebben most mi a jó gyerekek? Nos, én erre feltalálnék egy jó kis módszer, diszkófény lehet a diszkókba, na, de a mai nap már a diszkó abból áll, hogy tűz, füst, meg drogok. Nos, ugye drogokra is, minek jók azok? Áruljátok már el nekem. Velem is akarták próbáltatni, de elmondtam, hogy én nekem nem kell ez. És én megajánlom azt nektek, hogy ti se kérjétek. Most az lenne ebbe az egész igazából, hogy majd be lesz linkelve egy régi jó zene, például most nem akarok egyik DJ se reklámozni, ott van Steve Aoki. Na, neki jó zenéi vannak, nem ez a felbuzdított kacsatánc, úgyhogy igen gyerekek. Ez lenne az első videóm, na, sziasztok!